Jó estét kívánok! Nagyon sok szeretettel köszöntöm a Lélek TV nézőit a mai legelső esténken, az Aranykapó esték címén. Azt találtuk ki közösen a Lélek TV-vel, hogy talán önök, vagy inkább ti, remélem, hogy majd egyre jobban tegeződni fogunk ebben az interaktív műsorban. Ti is fogtok örülni annak, hogyha a regénytrilógiám, az Aranyasszony útja, az Aranykapu és a Perui papnőn egy kicsit közösen megyünk végig azokon a tanításokon, amik hozzám érkeztek, és most már nagyon sokatokhoz eljutott. Ebben a kedves kis dél-amerikai kuckóban üldögélek, és ami mögöttem van, ez a kis piros szőttes, ez Peruból van, hiszen sokan tudjátok, akik olvastátok a könyveket, hogy bizony ez a kalandos történet, ez a misztikus kalandregény, ahogy én elneveztem ezeket a földön túli tanításokat, leginkább az amerikai kontinensen játszódnak, ide röpítették főhősömet Évát, és bizony ide vitt engem is, teljesen megdöbbentő módon. Ez a történet 2006-tól, ahogy elkezdtem írni az Aranyasszony útját, teljes mértékben összefonódott a saját életemmel, és nagyon sokan keresnek meg engem közületek, az olvasók közül azzal, hogy mi a valóság, mi történt meg pontosan. A médiát is nagyon érdekelte, nagyon sok riport született arról, hogy valóvá vált mese, és ez valóban így történt. Tehát amit én szeretnék felajánlani, vagy megosztani, az, hogy ezt a csodás összefonódást, ami önmagában azt gondolom, hogy egy nagyon szép bizonyságtétele annak a másik dimenziónak, amiről annak idején elkezdtem írni. És amikor azt hittem, hogy ebből talán lesz egyetlen egy könyvecske, az Aranyasszony útja, ebből fogunk ma egyébként egy kicsit olvasni közösen, és lám lett belőle három, az Aranykapu, ami a műsorunk címadója, és nagyon nagy boldogságomra nemrég megjelent Perui papnő, ami azt gondolom nem csak egy regény trilógiának a csúcspontja, a betetőzése, a gyümölcse, az ajándéka, hanem az én életemnek egy csodálatos összegzése vagy tanítása, ahova eddig eljutottam. Az a nagyon érdekes, hogy amikor 2006-ban leültem, már lehet, hogy 2005-ben leültem írni, 2006-ban már nagyjából összeállt az Aranyasszony útja, addig az elmúlt 20-25 évemnek a nagyon érdekes, csodálatos eseményeit gondoltam, hogy megosztom a világgal. Nem volt kevesebb a célom, mint az egész világgal megosztani. Ez biztos, hogy ismeritek. Főleg a boldog dolgokat, mindent elmondunk és tovább adunk. Ez nagyon érdekes személyiség, fokmérő, hogy ki inkább a jó dolgokat, ki a rosszakat bírja kevésbé magában tartani, és kürtöli világgá. Így voltam én, amikor 21 néhány éves koromban olyan fura dolgok kezdtek el velem történni. Hát tudni kell azt, hogy Gulenye Ágnesként születtem Miskolcon, és ugye a könyveim, és ahogy azt most láthatjuk, Ágnes Gulenye Puriszaka néven írtam. Eközött, hogy én kaptam egy gyönyörű perui nevet, mindjárt el fogom mondani, hogy hogyan és mikor. Hát az bizony egy nagyon jó út volt. És ezekben a misztikus regényekben is gyakorlatilag össze-vissza rohangál a főhősöm. Mióta megjelent a könyvem, én is össze-vissza rohangálok 2007 óta, hol Magyarországon, hol Perúban élek. A leghuzamosabb, egyfolytában kint töltött időm ebből egy év volt, és előtte és utána is fél-fél év, tehát 2007 óta talán többet voltam kint, mint itthon.
Ezek, mondhatom, hogy amikor kirohan a főhősöm, és amikor én kirohanok Dél-Amerikába, ez egy külső utazás. Amit én el akartam kezdeni írni, az pedig egy belső utazás volt, hogy 20 éves korom óta mi volt, mik történtek velem, mi volt az, amikor egy teljesen másik dimenzió, egyszerűség kedvéért nevezhetjük mondjuk Istennek, beesett, bejött az életembe, és egy modern, felvilágosult, értelmiségi, fiatal nő mi a csodát kezd ezzel, mondhatnám, hogy a 21. században, de ez akkor még a 20. század végén volt, amikor én 20 éves voltam. Mi a csodát kezdünk mi ezzel? Ebben a mai agyonracionalizált, tudományosan úgy tűnik, hogy megmagyarázott, de egyáltalán nem megmagyarázott világunkban. Ezt szerettem volna leírni az Aranyasszony útjában. És amikor készen lett az első könyv, akkor gyakorlatilag kitárult számomra egy teljesen másik világ, és a többi könyv az ezt a más állapotokat, más világot mutatja. Ha hiszitek, ha nem, én ugyan késő ébredő vagyok, nem fizikailag, mert egyébként hajnalban kelek, hanem így későn estek le az életben a 20 filléresek. Ahogy így most visszagondolok, rengeteg jelzés volt gyakorlatilag 4 éves koromtól kezdve, hogy valami nem stimmel, valami mindig bekacsint oda-átról. De én egészen, már minden megtörtént velem a testen kívüli spontán állapotoktól, beszéltek hozzám. Én azt megmagyaráztam, hogy biztos meg fogok bolondulni. Mindig volt rá egy rettentő racionális magyarázatom, hogy én miért nem vagyok olyan ezós, velem igenis nem történnek olyan dolgok, én egy modern nő vagyok, tanult nő vagyok, vezetők között dolgoztam, vezetőképzésbe, gyakorlatilag két világban éltem, nagyon-nagyon szétszakítottan, nagyon hosszú ideig. És mivel nagyon sok emberrel beszélgetek, tudom, hogy ez egy nagyon valós probléma. Éppen ezért ez már mai este is így lesz, és remélem, hogy közösen, mert hogy ez egy interaktív műsor, ki fogjuk tudni azt alakítani, hogy egy dolog, egy sík lesz a könyvnek a tanítása. Ezért minden alkalommal fogok felolvasni. Ehhez is lehet hozzá csatlakozni. Én nagyon örülnék annak, ha ti, nézők, nem csak velem, egymással is megosztanátok, hogyha valami nagyon megérintett valamelyik könyvből, természetesen a legjobb, hogyha pont ahhoz a témához kapcsolódik, ami az egy-egy estének a témaköre lesz. A mai este, miről szólna ugye a legelső adás, a felébredés lesz, hogy mi történt a főhőssel, mi történik veletek, mi történt, vagy mitől féltek, mi fog történni, mert tudom, sok emberrel beszélgetek, hogy nagyon sokan félnek. Én is valószínűleg ezért hárítottam ezeket a történéseket. Tehát, hogyha meg tudjuk egymással osztani, hogy mennyire nagy teher, mennyire áldás, mennyire nehézség elviselni, mit tudunk manapság kezdeni, mennyire néznek hülyének, mennyire taszítanak ki, akár a rokonaink, az ismerőseink, a barátaink. Én is ettől szenvedtem több mint 15 éven keresztül, hogy nem mertem nyíltan még magam előtt se felvállalni. Tehát egy ilyen több struktúrás felolvasás, megbeszélés, és ti is megosztanátok, segítenétek egymásnak azzal, hogy a könyvhöz kapcsolódó élményeitek, Isten élményeitek, tanítások, vagy a könyvből olvasott tanítások, mit váltottak ki, változtattak-e valamit az életeteken. És ahogy mondtam, kezdjük akkor a mai estét egy felolvasással. Elfogunk mindig, azt, akik ismertek engem, tudjátok, hogy tudok könnyen össze-vissza kalandozni.
Tehát mindig lesz egy olyan vetülete, amikor, ha kell, és éppen odavaló, akkor a személyes életemből megmutatom, hogy e mögött a rész mögött, ebben a könyvben én mit éltem meg. Mi volt az az átélésem, az az élményem, ami e mögött van. Tehát nagyon sokat fogok valószínűleg beszélni Dél-Amerikáról is, nem csak azért, mert a könyv ott játszódik, hanem ami nekem alapvetően megváltoztatta az életemet, és ahogy már ma ezt mondtam, az első könyv után azt hittem, hogy én már mindent megéltem, én már Istent annyira ismerem, hiszen 20 éve vele vagyok, teológiát tanultam, hagyományos keresztény gyülekezetbe jártam, 3 évig bibliakör működött nálunk minden pénteken, evangelizációs alkalmakat tartottam a kis falumban, ahol élek, teljes szívemet odaadtam ennek a felébredésnek, és azt kell, hogy mondjam, hogy akik már olvastátok a perui papnőt, hát az nem egy hagyományos, úgy mondjuk nem a keresztény teológia által felmutatott Isten az, akivel én az elmúlt intenzív pár év alatt találkoztam. Nem az az Isten, aki engem megszólított, aki naponta velem van, és a legnagyobb misztériumokat tudom nem csak megérteni az elmémmel, mert az semmi, hanem átélni, és ami teljesen átváltoztatja az életemet. Tehát mindig lesznek kitekintések, sok mindent meg fogok osztani Dél-Amerikáról. Alapvető szerintem a 3 könyvemben, hogy ha nagyon be kéne sűrítenem, nagyon meg kéne fogalmaznom, hogy ez micsoda, akkor azt mondanám, hogy ez egy beavatás. A beavatásról is beszélhetünk majd nagyon sokat, mert én legalábbis azt tapasztalom, hogy főleg manapság nagyon furcsán értelmezik és tálalják nagyon sokan ezeket a beavatásokat. Semmiféle szigorúan technikásított beavatás soha nem történt az életemben, ugyanakkor a legmélyebb, legmagasabb dimenziókat tudtam bejárni. Tehát a beavatásnál most maradjunk abban csak, nevezzük felébredésnek. A beavatások egyébként kapuátlépések, tehát nem a technikákról szólnak, és azt azért gyorsan elmondom, hogy nem ember avat be másik embert, beavatást azt egyedül Isten adhat, és senki más. Tehát ez mindig egy kapu átlépése, így az aranyasszony útja Évának egy olyan felismerése, hogy a világ más. Ezt ugye kis frissítésként a abszolút sármos argentin Paolo, mint régész mutatta neki ezt a tükröt, ráadásul a magyarokkal kapcsolatban. Tehát ez egy ilyen dupla csavar is akár, hogy nem akár milyen nép között élt ez a főhősnő, Éva, hanem magyar volt, és nem akármilyen történelemmel találkozott szembe, ami teljes mértékben szembe ment az ő tanult tudásával, hanem bizony a magyarok történelmével. És mindennek nyomai Dél-Amerikában. Tehát első beavatásunk vagy felébredésünk a világ más, a történelmünk más. Más az épített világ, mint hogyha egy vetített kép lenne. Ez általában automatikusan elvezet ahhoz, ez ugye amikor először kihúzzák a talajt a lábunk alól, hogy mi magunk is mások vagyunk. Ez főleg az aranykapu, a középső könyvnek a témája, amikor Éva rádöbben, hogy ő nem is az, akinek gondolta magát. És a harmadik az, ha így mindenképpen szintezni kell, akkor nevezzük a legmagasabb szintű felébredésnek, amikor szemtől szembe látja Istent, és rájön, hogy Isten sem olyan, mint ahogy a vallások azt a képet ránk vetítik. Na, mielőtt akkor elkezdjük az aranykapuból, pár oldalt, körülbelül 7-8 perces felolvasás lesz,
és amit meg lehet beszélni gyorsan, csak annyit elmondanék, amit az elején csak a kis piros terítőre mutogattam magam mögött, hogy az Perúból való, egy perui fali terítő, és mellette pedig elhoztam egy csodálatos festményt, egy nagyon jó barátnőmtől, Natre Pintér Katalintól kaptam, amikor én hazajöttem a legutóbbi utamról, ahol a Titikakatón is jártam, a Napszigeten, és ott volt, erről majd szeretnék beszélni, amikor odajutunk a könyvben, egy csodálatos energia megtapasztalásom. Én mikor megláttam nála ezt a képet, akkor én azt mondtam, hogy ez az a hely, ez Peru és a Titikakató. Ez a kép egy kód, gyakorlatilag olyan, mint egy meditáció, utakat nyit meg bennünk, ezért kérem szépen, hogy aki teheti, látogasson el a www.natrepintér.com weboldalra, mert a Natre, ő egy kódfestő, és elképesztő energiákat nyit meg bennünk. És akkor most nézzük, mi történik Éva életében, hogy kezdődik el ez az egész hihetetlen történet. Egy kérdést szögezzenek föl így a falra gondolatban, mi a valóság? És ezt a kérdést ne is engedjük el, ha lehet, minden aranykapu estén járjuk ezt körül. A harmadik könyvemnek egyébként ez egy központi kérdése, mi a valóság? Miből, mire ébredünk föl? Alig aludt valamit az éjjel. Hajnali kettőkor Éva a szokásos szorongással riadt fel. Tenyere, talpa nyirkos volt, és vacogott. Legbelül viszont végtelenül száraz volt mindene a torkától a gyomráig. Amit érzett, már nem is szárazság volt, hanem szinte teljes vízmentesség, ami belülről karcolta. Hiába ívott, égőn száraz maradt. A szíve zakatolt, zsibbadt a fél arca, még a nyelve is. Akár ott helyben meghalhatott volna, legalábbis ezt várta mozdulatlanul az ágyban. Gyűlölte magát ezekért a rohamokért, mert teljesen kiszolgáltatott volt. Pedig meghalni sem olyan könnyű. Mostanában ironikusan hozzágondolta azt is, hogy sajnos. Ma éjjel azonban nem ok nélkül szorongott. Még pár óra és elmegy itthonról. Milyen nevetséges is most ez a terv. Ilyenkor az is hihetetlennek tűnt, hogy valaha ki tud még kelni az ágyból, nemhogy az, hogy bevágja maga mögött életének ezt a kapuját. 1-2-3 belégzés, 1-2-3 levegőtartás, 1-2-3 kienged, 1-2-3 megint tart. A nemrég megtanult szabályos légzéssel hamar rendeződött szívének kalimpálása, a torokszorítás is elviselhetőbbé vált, és már érezte is az elernyedés első jeleit. Jaj, ilyenkor annyira hálás volt. Kinek is? Istennek? A tudatkontrollnak? Inkább Istennek. Megnyugtatóbb volt számára, hogy nem a saját kezében van az élete. Egy ideje őszintén elkezdte remélni, hogy létezik Isten. 1-2-3 belégzés, 1-2-3 levegőtartás, 1-2-3 kienged, 1-2-3 megint tart. Nem hitte volna, hogy ez a szimpla technika ennyire hatásos. Talán újra kéne gondolnia néhány dolgot az életében, amiben ugyanígy nem hitt eddig. Bekapott egy természetes kisbogyót, mert szeretett volna aludni még valamicskét. Miklós Buenos Airesbe utazik reggel, és csak pár hét múlva jön haza. Addig bármi történhet. Bármi, ami képes lezárni az eddigieket. Akár még csoda is. 6-kor magától ébred a megszokás. A biológiai óráján képtelen volt változtatni. Nem kellett volna már felkelnie hajnalban a gyerekek miatt, mint hosszú éveken keresztül, de már csak megmaradt koránkelőnek. Megszerette. Ilyenkor az övé minden, az első hajnali napsugár, a madarak csivitelése, a világ ritka nyugalma. Arrafelé Észak-Budának ebben a csendes zugában lassan kezdődik a rohanás. Lement a konyhába és feltette a kávét,
Nem kapcsolta fel a villanyt, elég fényt adott a beszűrődő hajnal. A tágas konyha tele ablakokkal, könnyen körbetekinthet nagy kertjükön. Sosem tudott beleunni a kora reggeli kert látványába. Amikor lefőtt a kávé, két csészébe töltötte ki, zsíros tejjel hígítva, direkt zsíros tejjel. Az igazi íz csak így krémesen jön elő. Egy ideje már a kávét is tudatosan készítette. Felébresztette a férjét, aztán visszabújt még az ágyba. Felkapcsolta az olvasólámpát, és az állítható ágy támláját ülő pozícióba berregtette. Igaz, mostanában már ahhoz sem volt türelme, hogy megvárja, amíg beáll a megfelelő pozícióba, s ilyenkor mindig inkább a háta mögé dobott egy nagy párnát, és úgy olvasott még egy keveset. Most azonban nem olvasott semmit. Miklóst figyelte, aki a szokásos rituáléival ébredezett. Amikor megitta a kávéját és magához tért valamennyire, átnyúlt feleségéhez, és erősen magához húzta. Megint rosszul voltam az éjjel, Miklós, mondta Éva halkan, anélkül, hogy megmoccant volna. Már megint? Kérdezte a férfi. Miért nem mész el orvoshoz? Tudod jól, miért nem, válaszolta Éva. Az ilyen tünetekkel nem igazán tudnak mit kezdeni. Ezek még nem a testem, hanem csak a lelkem jelzései. Nem kellene ennyit foglalkoznod magaddal. Van jobb ötletem, foglalkozz velem. És kezét felesége hálóinge alá csúsztatta, végig simítva bal mellét. Évát, mintha kígyó marta volna meg, felsziszent, és már ki is ugrott az ágyból. Undorodom, hogy ha esik, ha fúj, ha bajom van, ha nincs, ha vágyom rá, ha nem, neked mindegy. Lényeg, hogy mint egy gubinő, beengedjelek magamba, és megkönnyebbültem mehess a dolgodra. Elegem van ebből, Miklós. Figyelj már rám legalább egyszer. Te szerencsétlen, nem látod, hogy romokban vagyok? Ordított most már Éva, és mivel erősen émelyegni kezdett, kirohant a fürdőszobába. Így láttam magam előtt azt a reggelt. Legalábbis Éva elmesélése alapján, amikor 3 órával később bedobta bordó kisböröngyét sötét bordó A6-osának a hátsó ülésére, és egyenesen hozzám jött. Indulás előtt még megkérte a házvezetőnőt, hogy zárjon be mindent, ha végzett. A garázs kapu távirányítóját sem nyomta meg maga mögött, ahogy egy kis drámai színezetet adó kerékcsikorgással kihajtott a kapun. Utánam a vízözön. Ezt akarta érezni azon a február eleji reggelen, ami látszólag épp olyan volt, mint a többi, talán csak a nap sütött élesebben, nagyobb kontrasztot adva a világnak. Mindannak, ami ezt követően történt, én is részese lettem. Azon a napon még fogalmam sem volt arról, hogy a nappalim, ahol pár órával később együtt ültünk, micsoda hihetetlen eseményeknek lesz a kiinduló pontja. Ha bármit is sejtek, akkor. Bár tehettem volna akármit is, hogy ne így alakuljon. Mostanság sokat töprengek azon, hogy vajon ki lehet-e fejleszteni valamelyik érzékszervünket, hogy kiszagoljuk a fordulat előtti pillanatokat. Teótól sokat tanultam azóta misztikus erőkről, Istenről, emberről, szabad akaratról, determinációról. Ezzel együtt azt hiszem, hogy sem szuperintuíció, sem angyali jelenés nem lett volna képes szembe menni a józan eszemmel, márpedig ilyenek velem nem történhetnek. Nos, ugye az volt a könyv összefoglalója, mi köze lehet egymáshoz egy titokzatos dél-amerikai barlangrendszernek és egy pánikbeteg budai asszony útkeresésének. Bizony ez a pánikroham volt, amit Éva a könyvem elején átírt, és erről is várnám hamarosan, 10 perc múlva már lehet lassan telefonálni a kérdéseket, hogy vajon miért jelentkezik annyi embernél pánikbetegséggel. Mi a pánikbetegség, ezt nagyon jól tudjuk, hogy tüneteket tudnak eltüntetni, na de nem csak ez az egyetlen betegség, ahol gyógyszerekkel, de akár pszichoterápiával is a koszt a szőnyeg alá söpörjük,
Tehát lehalkítjuk a potmétert, nem serceg úgy a test, nem produkálja a tüneteket, de nincs megoldva. Tehát a pánikbetegség az vajon mi lehet? Miért jelentkezik? Nálam egyértelműen akkor jelentkezett, amikor bekacsintott egy másik dimenzió. Ami nekem, bocsánat, hogy így tetszik, már hogy a saját könyvemben, de csak így utólag tetszett meg nagyon, akkor raktam össze, mint nagyon sok dolgot, hogy vízmentességnek írtam le, és gondolkodjunk el azon, hogy nem tudom, hogy hányan érezték már valóban azt, amikor hiába iszunk, teljesen ki vagyunk száradva. Ez ennél a pánikrohamnál egy nagyon jellemző tünet nálam, legalábbis így volt, semmi nem oltja ezt a szomjat. És akkor kezdjünk el gondolkodni azon, hogy vajon minek a szimbóluma, vagy minek felel meg a víz. Víz a lélek. A vizek felett lebegő lélek. Egyébként most csak zárójelbe, de majd természetesen minden út Isten anyához vezet, de hát az bizony boldog asszony, a vizek felett lebegő lélek a bibliai teremtés alapján is. A szent lélek az még a teljesen hím elvű keresztény szent hármasságban is, szent háromságban is. A szent lélek az egy kimondottan, ki nem mondottan nőnemű, ha már lehet így boncolgatni, de majd a harmadik könyv kapcsán azért el fogunk oda jutni, hogy mi is az a nemiség, ami nem létezik. Tehát ebben a poláris világban most még az első este, utunk és felébredésünk kezdetén nevezzük kisbután a szent lelket, tehát nőneműnek. Tehát milyen gyönyörű dolog az, és erről beszél Jézus is, amikor a samáriai asszonnyal beszél, és az asszony vizet kér tőle, és mondja neki Jézus, hogy ha tudnád, hogy én milyen vizet tudok neked adni, azt az élő vizet, amit ha valaki iszik, soha többé nem szomjazik meg. Tehát én azt gondolom, hogy nagyon picit, nagyon alulról ebben a dimenzióban én ezt a lélekmentességet, ezt az örök vízmentességet tapasztaltam meg pánikomban. És a másik nagyon fontos, vagy ez a harmadik dolog, tehát ugye a pánik, ennek az egyik tünete szép leírásban a vízmentesség, és a harmadik, amit ma este így talán körbejárhatunk. Angélának, ugye, aki ennek az egész történetnek a narrátora, a leírója, egyébként nem véletlen a névválasztás, sok minden nem véletlen a könyvekben, de hát Angéla az angyal, a hírhozó, tehát ő azért lett a narrátor, mert ezt a jó hírt, ezt az egész történetet ő volt hivatott megosztani mindannyiunkkal. Tehát Angélának ez a kijelentése, ami nagyon kedves módon végigmegy mind a három könyvön, és talán csak a legvégén kezdi magát megadni, mert hogy ő egy racionális nő. Velem ilyenek nem történhetnek, ugye? Se szuperintuíció, se angyali jelenés, már pedig nem hitette volna el Angélával, hogy azok a történetek, amik ott elindultak el miskolci nappaliból, és hova vezettek, nemhogy csak egy egész más földrészre, de dimenziókon keresztül vezették a főszereplőket, bennünket. Ilyen dolgok nem történhetnek, tehát várnám ezzel kapcsolatban, mit gondolnak erről, de természetesen, hogyha más kérdésük van, más véleményük is van, akkor azt is nagy szeretettel várjuk. Telefonszámunk 0670 77 97 751. Ezen kívül a Lélek TV Facebook oldalán díjmentesen küldhetnek a kis chat ablakba üzenetet, kérdést. Itt a kedves munkatársak fogadják és be fogják olvasni. Tehát mi a valóság? Ez az esténknek és a soron következő esténknek is az alapvető
háttér, színe, vagy íze, vagy alaphangja, ami át és átszövi majd a beszélgetéseinket. Meg tudjuk-e mondani? Van-e valaki önök közöttetek, aki meg tudja abszolút pontosan fogalmazni, hogy mi a valóság? Épp ma délután beszélgettem egy nagyon kedves fiatal hölgyel. Nehéz volt így, amikor rákérdezett, hogy milyen könyveket írok, és hogy kezdődött el az egész. Teó is beszél erről az első könyvben, Paulo Cosma tiszteletére rendezett konferencián, hogy azért nem vagyunk mi nagyon szerények, és a tudósok sem, amikor kijelentjük, hogy ez és ez lehetséges, na és ami azon túl van, az pedig nem, az már a mese része, és arra legyinteni kell. Hát kérem szépen, hogyha denevérek ultrahangokat hallanak, én nem, de szerintem te sem hallod azokat az ultrahangokat. Ettől függetlenül azok az ultrahangok léteznek. A kutya, mint tudjuk, nem sima tesszagokat szagol ki, hanem érzelmeket. Mint mindennek a világon, az érzelmeknek is vannak frekvenciái, a kutya ezeket érzékeli. A sas pedig sokkal több mindent és jobban lát, mint mi. Tehát milyen szerénytelenség az kijelentenünk, hogy amit az emberi érzékszerv képes észlelni, az az igaz. Arról nem beszélve, hogy ahányan vagyunk, annyi félék az úgynevezett biológiai szűrőink is. Van, aki az átlagnál, a normális emberi mértéknél is rosszabbul hal kevesebbet. Számára akkor ő kijelentheti, hogy csak ennyi az igaz. De hát ezek már én szerintem egészen triviális dolgok, hogy aki sajnos ebben az életében nem láthatja a színeket, akkor az se jelenti ki azért azt, hogy már pedig színek nincsenek. Mégis ez a 21. századi világunk, ez nem kevesebbet állít, mint hogy az emberi érzékszerveken kell felfogható, regisztrálható, és az ember által készített, eléggé limitált kapacitású műszerek, amik csak az ember által érzékelhető dimenziókra, frekvenciákra, energiák fogására vagy érzékelésére alkalmas műszerek, ennyi van és kész. Tehát ezzel kapcsolatban szeretném megtudni a kérdéseiteket. Addig, nem tudom, hogy vannak esetleg már kérdések? Nincs még senkitől. Hát, kicsit azt hittem, hogy interaktív lesz, és kapok tőletek kedves visszajelzést, és így együtt tudjuk alakítani a műsort. Ennek hiányába akkor elmesélem, hogy milyen név a Puriszaka név, és hogy hol kaptam, és miért használom ezt. Nem állt szándékomban egyáltalán írói nevet választani magamnak. Már készen volt a kéziratként az Aranyasszony útja. Ó, egy hívásunk van. Haló? Haló? Ja, SMS, és azt kiolvassa el nekem valaki, el tudja? És most segítséget kérek, jó? Telefonos segítséget, hogy ne nyomogassak egy ismeretlen telefont. Jött egy SMS, én már ennek is nagyon örülök, hogy jött egy SMS, de jöhetne a Facebook oldalán is, ott díjmentesen lehet kérdezni, véleményt mondani, illetve a telefonszámunkon, ami most látható éppen a képernyőn, azon... Ó, van, aki nem tud belépni az oldalra. Milyen technikai segítséget tudunk neki mondani? Hát, ha van internet kapcsolata, akkor nem tudjuk, miért nem tud belépni az oldalra. Facebookra, aki nem tud belépni a Lélek TV-nek a www.lelek.tv nevű honlapjára, az legyen kedves a Facebookon belül a Lélek TV Facebook oldalára menni, és ott kapcsolatba tud velünk kerülni. Tehát, igen, ott tartottam, hogy 2007-ben már készen volt a könyvem,
kiadót kerestem, el is postáztam pár kiadónak, és igen, hát egy nagy dolgot kihagytam, ez most jut az eszemben. Megint jött valami? Nem? Csak pittyogott. Hogy az első könyv felébredése, mivel találkozik ugye Éva, hogy a történelmünk, a világ más. Én amikor a megtapasztalásaimat, ó, egy hívásunk van, ezt nyomom, ugye? Haló? Jó napot kívánok! Jó estét kívánok, üdvözlöm! A Golanyi Ágnestől szeretnék egy nagyon picike kérdést. Igen? Kérdez, ha lehetséges. Én azt szeretném tőle megtudni, hogy a szereplők kicsodák, tehát élők-e, vagy kivel azonosíthatók az egyes szereplő. Uh-huh. Most én kikapcsolom, jó? Hogy ne menjen a számlája, jó lesz így? És telefonba. Jó. Tehát ez egy regény, klasszikus regény műfaj. Nagyon jó a kérdés, mert éppen szerettem volna rátérni, hogy miért ilyen műfajú, mennyire valós, mennyire az én életem, kik a szereplők. Hát én azt gondolom, nem árulok el titkot, hogyha azt mondom, hogy Éva temperamentumában, akik ismernek, azok rám ismernek, és az nyilvánvaló dolog, hogy még egy szokásos regény cselekményt is egy író nem tud úgy megélni, hogyha az vele valamilyen módon nem került kapcsolatba. Tehát Évának minden megélése, a spirituális Isten megtapasztalásokról beszélek elsősorban, azok az én saját élményeim. Ezek a szereplőknek nincs utcaházszámuk, tehát ha úgy tetszik, én találtam ki őket. Én azt hiszem, benne vagyok nagy részt Évában, de benne vagyok egy picike részt Angélában, sőt, Teóban is, sőt, egy picit Paulóban is. Tehát én azt gondolom, egyébként is egy picit, hogyha így viccelődhetünk, mert nem kell azért nagyon komolynak lenni, hogy komoly dolgokról beszélgetünk, mivel én napjegyű, halakjegyük vagyok, és ikrek aszcendens, azt szoktam mondani, hogy úgy négyen jól el vagyunk minimum, tehát így négy szereplőben én teljesen lazán bele tudtam magam illeszteni, és azt gondolom, hogy ez még nem érte el a betegség határát. Hát nem tudom, hogy sikerült-e megválaszolni ezt a picike kérdést, de azért is örülök, így ennek a kérdésnek a kapcsán tovább mondanám, hogy miért regényműfajt választottam. Ez a jó sűrű Isten élményből lehetett volna egy okos könyvet is írni, és én nehezen nyeltem le azt a békát, ami ötletként már akkor elém jött, hogy ne egy okos könyv legyen, hanem mondjuk egy regény legyen. És azért, mert én előtte vezetőképzésben dolgoztam, ami azt jelenti, hogy tréner voltam, amikor mondjuk 10-12 emberrel teljesen nagyon jó IQ-jú, intelligenciájú felső vezetőkkel, 2-3 napos továbbképzést kellett levezényelnem, mint tréner, azaz mondjuk vezetői képességek, készségfejlesztések, kommunikációs tréningek, és én annak idején nem volt ilyen, hogy trénerképző iskola, tehát nekem magamnak kellett azt megszülni, hogy mit jelent ott állni, mi is az én feladatom. És én akkor azt fogalmaztam meg, hogy hát ezek a teljesen értelmes emberek tudnak olvasni, tehát a lexikális tudást szerezzék meg, vagy már rég ott van a fejükbe, mi a csodáit kell nekem velük csinálni. Tehát nyilván nem tani-tani hagyományos módon lexikális tudást valahogy beléjük verni. És ez nyilvánvaló volt, hogy saját élményen keresztül, tehát ez a tréning módszernek a lényege, hogy olyan gyakorlatokkal eljuttatni a résztvevőket egy saját élményhez, amikor gyakorlatilag aha élményünk van, leesik a 20 filléres. Tehát én ezért, mint egy jó kis transformátor, mint egy jó kis tréner, csak segíteni szerettem volna azzal, hogy egy kalandregénybe ágyazom ezt a nagyon komoly történetet. És itt jön egy nagyon érdekes switch, egy csavar az egész dologban, mégpedig mi történt az én saját életemben, amikor kerestem, hogy milyen téma legyen az Isten élményeknek. Én akkor bukkantam
Dél-Amerika hihetetlen régészeti leleteire és Móricz János nevére. Móricz Jánosról ugye elég sokat beszélek, és azt kell tudni, hogy ő a 60-as években magyar származású, Körmenden született, kikerült a II. Világháborúba Argentinába, és elolvasta Florencio Basaldúa könyvét. Ezekről én mindről szeretnék részletesen beszélni, tehát most csak dióhéjban érinteném. És amivel hihetetlen történelemmel, őstörténelemmel találkozott, ez vitte őt Perun, Bolívián át Ecuadorba, ahol aztán nálam kiütötte a biztosítékot, egy olyan történettel találkoztam, miszerint ő Dél-Ecuadorban, már az Amazonas térségben, egy Shuar törzs segítségével lejutott egy barlangrendszerbe, ahol ő aranylemezeket látott, egy fémkönyvtárat, és hihetetlen ősi leleteket. És ráadásul ő azt állította, hogy ez a magyarokkal kapcsolatban van. Tehát végül is ez a döntésem, hogy regényműfaj lett, és kerestem egy keretet, amiben el tudom ezt helyezni. Ez segített engem hozzá, hogy kinyíljon egy olyan kapu az életembe, és 2007-ben alapvetően megváltozzon a szemléletem, amiről addig is már azt hittem, hogy nagyon nyitott, és nagyon ismerem Isten dimenzióját, nagyon ismerem a világot, átlátok bizonyos ködösítéseken. Hát rá kellett jönnöm, hogy bizony, 20 év alatt sem. És ez lett az intenzív kurzus, hogy kikerültem Dél-Amerikába. Tehát, és most így az előző telefonálónak is mondanám a kedves hölgynek, mert ez teljesen szervesen hozzá kapcsolódik az ő kérdéséhez, hogy oda-vissza működik a könyv és az életem. Tehát nagyon sok minden, például Miskolcon születtem, ez teljesen igaz, tehát a főhősöm is. Szeretek mindig beletenni valós dolgokat, és ezért örültem meg a Móricz hihetetlen dolgainak, mert hihetetlen mesés, de mégis igaz, keretet nyújt. Tehát úgy fonódik össze, hogy van, amit én beletettem a saját valós életemből, és van, amit a könyvből kaptam. Mert a főhősöm Éva már kikerült Dél-Amerikába, amikor én még nem. Aztán én is kikerültem, és ami csodálatos, és amiről ma már nem biztos, hogy lesz időnk beszélni, de természetesen legközelebb, vagy következő adásokban nagyon sokat szeretnék erről beszélni, az a döbbenet, ami körülbelül a 20-as éveimben a testen kívüli élményemhez hasonlítható, mégpedig az, amikor 2007-ben kikerültem Peruba, egy héttel rá, hogy leszálltam a limai repülőtéren, engem elvittek Észak-Peruba, Cajamarca várostól, ha megnézik a térképen, följebb északra, ami már közelít a dél-ekvádori határhoz, tehát Észak-Peru és Dél-Ekvádor ugye határos, egy barlangban, ami emberkéz által készített, a helyi polgármesteri hivatalban ez dokumentált, a limai parlamentben is ez dokumentált, minimum 1000 kilométeren a Volt Inka fővárossal, Cuscóval össze van kötve. Hát nekem ez volt egy döbbenetes felébredés, és tudom, mert kapom naponta a kérdéseket, a incselkedő, kötekedő vagy bátorító leveleket, véleményeket azokkal kapcsolatban, amit mondok. Én ezért tartok előadásokat, és fotókkal bizonyítom a kézzel fogható dolgokat, amik hihetetlenek, és én tényleg, aki nagyon kételkedik, én senkit nem akarok soha meggyőzni semmiről, se Isten létezéséről, se arról, hogy más a történelem. Ki lehet menni, megadom a koordinátákat, és meg lehet nézni. Van még egy telefonálunk. Haló, jó estét! Voltam, csak közben, adás közben jutott eszembe a kérdés, hogy a történet igaz-e, vagy melyik részek igazak ebből a történetből. Nem hallgattad a kérdésed utáni válaszomat? Mert én elég bőven, nem erről szerintem ezt megválaszoltam, nem? Hallgattad? Hallgatom folyamatosan a műsort. Aha, hát jó, elmondom még egyszer, leteszem most a telefonodat, mert szerintem válaszoltam, de akkor mondom még, jó?
Tehát, hogy mennyire valóságos, ugye ez volt a kérdés. Nagyon sok minden valóságos a történetben, tehát Évával megtörtént dolgok valóságosak, a betegsége valóságos például. Az én életemben ennél sokkal horrorisztikusabban történt meg, orvosilag dokumentált az eset. Ha ez érdekes, szívesen elmesélem ezt részleteiben is. Éva testen kívüli élménye is teljesen valóságos. Az, hogy egy hihetetlen ősi civilizáció nyomaival találkozott, az is valóságos. Na most nem tudom, az Ildikó nem részletezted, hogy melyik könyv melyik részletére vagy kíváncsi, én akkor mondjuk így rákérdezhetek, lehet, hogy az Aranykapu könyvben, amikor lemennek a Titikaka tó alá, és ott van egy kristálykönyvtár. Erre két dolgot tudok mondani, kezdjük a racionálisabbal. A Titikaka tó alatt valóságosan is, ez Cousteau kapitány által már, nem tudom én, 40 évvel ezelőtt bizonyítottan víz alatti építmények vannak, de a japán partok melletti Okinavánál, Kubánál is víz alatti piramisok vannak, tehát az, hogy létezett minimum egy kataklizmával előtti nagyon fejlett civilizáció, és annak kézzelfogható nyomai vannak, ez tény. Az, hogy én emberkéz által alkotott barlangba jutottam le Észak-Peruba, az előbb elmondtam a koordinátákat, ez tény. Ugye Móricz János azt állítja, hogy az Andok alatt több ezer kilométeren keresztül van ez a hatalmas barlangrendszer, nem tudjuk, hogy kik, mikor, hogyan építették. Ennek vannak feltárt szakaszai, ennek vannak dokumentációi, nekem vannak személyes fotóim, meg tudom mondani bárkinek, aki oda akar szaladni és megnézni, hogy hogy tud oda menni, ez tény. A többi történésekre pedig szerintem az a leghitelesebb, legőszintébb válasz, én legalábbis ennyit szeretnék erre mondani, hogy akinek Isten valóságos, annak ez valóságos. Aki, most nem tudom, jó lenne tudni, hogy te melyik könyvet olvastad, hogy mondjuk már olvastad-e a perui papnőt, mert annak ez a, pontosan ez a mi a valóság. Tehát amit a meditációban, vagy kitágult tudatállapotban, mondjuk így, már aki tudja, hogy a gyakorló meditációkkal egyre finomabb rezgéseket tud fogni, hogyha onnan kapsz tanítást, és az téged megváltoztat, de hát onnan konkrét energiát is kapunk, ami meggyógyít. Az valóságos? Tehát ebből a szempontból azt kell, hogy mondjam, hogy Évával történt dolgok igen valóságosak. Van, ami fizikailag, van pedig, ami módosult vagy kitágult tudatállapotban történt. Remélem, picit még jobban megválaszoltam, ha nem, akkor majd kérlek, hogy valamilyen módon mondd, hogyha még mindig van hiányérzet. Minden esetre nagyon köszönöm, hogy telefonáltál. Igen? Igen? Hopp, jött egy új üzenet, azt addig majd odaadnám, majd, hogy nézzétek meg, és akkor van egy kérdésünk, mindjárt tolmácsolom tovább. Illetve kettő is, egy SMS és a Facebookról, ugye? Itt is kérdeznek, az agykontrollal kapcsolatos egy technika, ami szintén képtatja Istent, mint a könyvedben a csík. Mi a véleményem? Amit leírtam, az a véleményem. Tehát itt most már nagyon kevés az időnk, úgyhogy én nem szeretnék senkit megsérteni. Én nem használom az agykontrollt, tehát na, Dióhéjban valahogy. Vannak technikák, és ugye van ez a talán a Secret című film, a Titok, amiben, de hát ezt Juma is mondja, a könyvemben végig benne van, hogy nem az a nagy dolog, hogy mit tudunk megtenni, hanem az, hogy milyen cél érdekében. Tehát vannak bizonyos technikák, amivel valóban kiiktathatjuk Istent, és akkor az egónk azért képes, tehát az ember genetikájánál fogva hihetetlen dolgokra képes, paranormális képességekkel is. Tehát az eszköz, egy kést lehet egy szikét gyógyításra használni, meg lehet gyilkolni vele. Tehát én azt gondolom, hogy
Én nem a technikákat szeretném ostorozni, még csak nem is a kristályokat, vagy bármilyen eszközt, amit az embernek adatott. A kérdés az ego vezérelte ember használja, vagy a felébredt, újjászületett, Isten ember egész más célból és törvényszerűségek szerint mire használja. Sajnos ilyen szubjektum a világ, tehát nem lehet receptes könyveket azt mondani, és azt mondani, hogy dobjunk ki mindent, mert ez rossz. Van, nőtt nekünk agyunk, nőtt nekünk lelkiismeretünk, össze tudunk kapcsolódni az Istennel. Nem véletlen, hogy Jézus nem adott egy receptes könyvet, sokkal könnyebb lett volna, hanem azt mondta, hogy aki a Szentlélekkel, ami egy hatalmas energia, összekapcsolódik, annak minden szabad, de nem minden használ. Tehát nagyon sokan mondják, úgymond azokra a megtért emberekre, vagy akik Istenben hisznek, hogy hú, de könnyű nektek. Egyrészt igen, nagyon könnyű. Másrészt minden pillanatunkkal elszámolunk, az is, aki mondjuk ebben nem hisz, csak ő ezzel nem foglalkozik, mert nem hisz. Tehát minden pillanatban mérlegelünk és döntünk. Tehát én se szeretnék recepteket mondani. Csak ugyanazt, amit Juma is mondott a könyvemben, nem az a csodálatos, hogy mit tud az ember megcsinálni, hanem hogy mire használja. Tehát én Isten nélkül semmilyen tudásomat, még a leghétköznapi tudásomat sem szeretném használni. És ez vonatkozik bármilyen technikára, az agykontroll technikára is. Igen. Egyes emberek mindent megtesznek azért, hogy találkozzanak Istennel. Egyes emberek mindent megtesznek, hogy találkozzanak Istennel, ez a kérdés egyik része. Vannak, akiknál spontán jönnek ilyen élmények, és világos, hogy ez nem hit kérdése, mondja a kérdező, de akkor mi, ezt kérdezi, a saját tapasztalataidon keresztül mondják. Hogy ez nem hit kérdése. Hát ugye itt most el kéne kezdenünk definiálni, hogy mi is az a hit. Azért lesztek velem bajban, kedves nézők, mert én vagyok kifejezetten az a valaki, az ember, aki nem fogok maszlagokat, meg standard válaszokat adni. Nagyon sokan ezt szeretik, mert ezek nagyon könnyű válaszok. Én meg nem szeretem, úgyhogy nem fogok ilyen beskatujázható, könnyű válaszokat adni. Én erre azt mondom, hogy Isten szemében nincs tömeg, nincs massza, ebből kifőleg Istenhez vezető út, ahányan vagyunk ezen a földbolygón, sőt azt mondom, ahányan a kozmoszban vagyunk, ahány lényt el tudsz képzelni, annyi féleképpen lehet Istennel találkozni. Na most itt belemehetnénk, de most már látom, hogy 3 percünk van, tehát ma este nem, de hogyha leszel kedves, következő, tehát november 8-i kedden tudjuk ezt folytatni, mert ez egy nagyon fontos kérdés, és sokkal alaposabb kifejtést igényel, hogy hol tartott? Tehát, hogy nincsenek masszák, igen. Tehát ide mögé kéne mondanom azt is, hogy te például miben hiszel? Van egy életed, van 70 éved, vagy pedig a földi életeink valami felé mennek, tehát valamiket meg kell tanulnunk. Ebből kifolyólag, ha éppen ezt el tudod fogadni, ezt ugye nem tudom, mert most nem tudom tőled megkérdezni, akkor azt tudnod kell, hogy az is, hogy melyik ember éppen milyen feladattal már, milyen szinten, nagyon nem szeretem megint ezt a szintezést, miért és hogyan született erre a földre, az is meghatározza az ő nyitottsága, hogy milyen rezgéseket képes venni. Tehát van, akit pofán kell nyomni, bocsánatot kérek, hogy észrevegyen valamit, van, akinek elég finoman szólni, vagy csak kacsintani, mert már annyira tudja venni a legkifinomultabb jelbeszédeket. Én azt gondolom valahogy így van Isten dimenziója is, ki hogyan tud vele találkozni. Van-e esetleg másik kérdésünk? Igen. Van másik kérdésünk? Remélem, hogy elmondtam, ha nem, akkor kérlek jelezd, és megpróbálom jobban kifejteni. Előadás
lassúban érintetted Isten női minőségét és a tebbe történő beavatást, erősítést saját magunkban. Ha van idő, szeretnénk, ha ezt még bővebben kifejteni. Ebbe semmiképpen nem fogok belemenni, még akkor se, hogyha kapnék egy teljes órát a Lélek TV-től, de erre azt hiszem nincs lehetőség, mert ez egy annyira komoly kérdés, hogy én ezzel szeretnék nagyon komolyan foglalkozni, és azt se tudom neked megígérni, hogy a következő adásban, ugyanis ha hallgattad a műsor elejét, mondtam, hogy a perui papnő, ez a harmadik könyv, gyakorlatilag ez érinti, de csak nagyon finoman, ezt a legnagyobb misztériumot. Tehát itt el kéne kezdenünk beszélni, és akkor arra kérnélek, gondolkodj, tartsd meg ezt így a gondolatodba, forgasd a szívedben, lelkedben, és 2 hét múlva esetleg egy picit tudunk róla beszélni, de lehet, hogy csak jóval később, mert ez egy nagyon-nagyon erős téma. Az, hogy milyen istenképet ad elénk általában az úgynevezett történelmi vallások. A történelmi vallások ugyan dogmatikusan nem merik annyira leírni, hogy Isten férfi, de azért abban állapodjunk meg, hogy ezt szugerálják erőteljesen. Tehát főleg azok a nyelvek, akik ugye himnem, nőnemet megkülönböztetnek ott angolul. He is Lord, ő az Úr. Él es el Señor, spanyolul, ő az Úr, tehát mindig férfi nemként viszonyulunk hozzájuk. Tehát én már azt gondolom, hogy nagyon sok ember, és én nekem ez egy konkrét feladatom és célom, Isten anyát felmutatni az embereknek, tehát hogyha az Isten az embereket nővé és férfivé teremtette, akkor minimum gondolkodjunk már el, hogy miért beszél róla minden vallás, úgy, mintha csak ő egy férfi lenne, akkor minimum ott van egy Isten anyának a helye. Arról most meg tényleg nem szeretnék elkezdeni beszélni, de készülök rá komolyabb előadásokkal, kutatásokkal, Isten élményekkel, én magam is készülök a szívemben arra, hogy akár még ezt is meg kell haladni, és azt mondani, hogy a női principium, az nagyon sokszor ebben a téridőben nem a látható és a megnyilvánuló volt. A férfi minőség, amit mi ma férfinak nevezünk, mert nemek nincsenek, hogyha túlmegyünk ezen a poláris világon. Tehát amit mi elneveztünk férfi minőségnek, az egy sokkal könnyebben tetten érhető minőség ebben a téridőben. Nem véletlenül van az a mondás, cherchez la femme, keresd a nőt. Tehát a női principium az nem mindig egyértelmű ebben a téridőben. Eszencia, tápláló, szolgáló, hogy ezt a működő erőt könnyebben, frekvencia jellegénél fogva is, sokkal könnyebben érzékeljük. Ez volt az a csapda, amiről nagyon-nagyon sokat tudnánk beszélni, ami elvezetett oda, hogy már egyéb ősi civilizációknál is, de a mi éránkban, amit mi ismerünk, a jó 2500 évvel ezelőtt egy erőteljes istencsonkítás történt, én ezt így látom, amikortól egy olyan Istent kiáltotta ki az univerzum Istenének, aki nekem nem tetszik az Ótestamentumban sem, de aki bizony a női erőket, energiákat erőteljesen likvidálta, és a mai világunk erre a megcsonkított, meggyalázott, kibillentett energiára épül, amit ma látunk, ezt tükrözi. Ezt kell helyreállítani, ezért mondom, hogy első lépésként, legfontosabb lépésként mindenki találjon vissza Isten anyához, Isten női részéhez. Én még egy kérdésünk van? Hogyan lehet testen kívüli élményt elérni? Van erre valami technika, illetve a harmadik szem felnyitása? Jó, tehát a technikákra nem én leszek a... Tessék? Igen, a technikákra nem én leszek az igazán jó válaszadó, mert én nem vagyok egy technikás.
Nálam ez teljesen spontán történt, egy délután két gyerekem játszott mellettem, tehát tegyük hozzá, hogy ez az én hitem szerint nem annyira a technikákon múlik, ha igen, akkor azt meg kell tanulni különböző tanfolyamokon, én soha nem jártam, soha nem tanultam ilyet, nem is fogok, és a közvetlen környezetemet nem is nagyon szeretném látni ilyen tanfolyamokon. Tehát ez egy lelki állapot kérdése, egy szív állapot kérdése, mint minden. Ezt úgy szoktam mondani, hogy nem azon kell erőlködni technikákkal, hogy kinövesszünk, mit tudom én, DNS harmadik szálat, vagy kinövesszünk para képességeket, hanem tessék, kérem szépen őszintén kutatni az Istent, és az olyan rezgéssel fog minket eltölteni, most próbálom egy kicsit úgy tudományosabban, vagy akár kvantumnyelven, ami elő fogja idézni azt az állapotot, tehát a cél és a következmény. Ezt nem szabad felcserélni. Nekünk nem arra kell törekedni, hogy testen kívüli élményeink legyenek, ez vagy lesz, vagy nem lesz. Ez nem jó fókusz. Jézus is mindig azt mondta, ő nem tagadta, hogy léteznek ezek a dolgok, a te célod ne az legyen, hogy ilyen-olyan testen kívüli állapotba menjél, mert ott tévesztesz, rossz útra mész, rossz vágányra. Ezeket köszönd meg, hogyha egy életbe egyszer, nekem is 25 év óta nem volt. Akkor volt, az épp elég volt arra, hogy elindítson valahova. Én nem is küzdök, hogy még egyszer legyen, mert engem ez már nem érdekel. Egyébként, hogyha elkezdesz szolgálni, Istennel együtt élni, ennél sokkal csodálatosabb megtapasztalásaid lesznek. Meghaladtuk a műsoridőt, mert már 8 óra is elmúlt. Nagyon szépen köszönöm a kérdéseket. Remélem, hogy sikerült valamennyire megválaszolnom. Sajnálom, hogyha egyikötök, másikotok ennél egyszerűbb vagy zártabb választ várt volna. Ettől függetlenül igyekszem, majd mindig legjobb tudásom szerint megválaszolni. És akkor várlak benneteket sok szeretettel november 8-án következő adásunkban, ugyanebben az időben este 7-kor a Lélek TV-n. Áldott estét kívánok!